Köszöntöm nézőinket, Önök Pálya című műsorunkat látják, benne Baranya és Tolna vármegye legfontosabb híreivel. Tartsanak velünk, érdemes lesz. Gőzerővel készül a PMFC, összesen 5 edzőmeccset játszik a csapat a felkészülési időszakban. Az ifjúsági világranglista élén Kenderesi Péter, a PVSK sportolóját az év dzsúdósának is megválasztották Magyarországon. Egymás ellen játszott edzőmérkőzést a Szentlőrinc és a HR-rend Kozár Misleny pontosztoszkodással ért véget a megyei rangadó. A felnőttek után a PMFC utánpótlás csapatai is megkezdték a munkát, a szabadban és teremben is zajlanak az edzések. Teremtorna Bonyhádon Losonci Istvánra emlékeztek a focisták. Harmadosztályú ellenféllel találkozott az MB2-ben szereplő PMFC labdarúgó csapata a téli felkészülés első edzőmérkőzésén. A találkozót a hajrában szerzett 2 találattal a kaposváriak nyerték. A 4 hetes téli felkészülés során szerda-szombat ritmusban még 4 edzőmeccs szerepel a PMFC programjában. A téli felkészülési időszak első kemény hetének végén az MB3 nyugati csoportjában szereplő kaposvári Rákóczi FC együttesét fogadta edzőmérkőzésen a PMFC labdarúgó csapata. A Merkantil Bank Liga második helyén álló pécsi együttes az egész hetes komoly terhelés ellenére lendületesen játszva több helyzetet is kidolgozott, ám nem sikerült azokat gólra váltani. Volt, hogy a kapufa segített a zöldfehéreknek. A második félidei sorcsapat cserét követően nyílt maradt a találkozó. Weitner Ádám vezetőedző több saját nevelésű utánpótláskorú játékosnak is lehetőséget adott. A hajrában aztán a vendégek 2-szer is betaláltak, és ezzel megnyerték a felkészülési mérkőzést. Kemény volt, napi 2 edzéssel foglalkoztattuk a játékosokat, az ilyenkor a legnehezebb hét a felkészülésben. Már elégedett voltam tényleg, mert mindent megtettek a játékosok. A legnehezebb hét, legnehezebb napján vagyunk, ez ilyenkor az természetes. Azt kaptam igazából, a fizikai felmérésem volt a hangsúly, igazából megyünk tovább. A 4 hetes téli felkészülés során szerda-szombat ritmusban még 4 edzőmeccs szerepel a programban. Weitner Ádám együttese pályára lép még az MB3-as Majosi Ese és a Szekszárdi UFC ellen, de az MB2-es Szentlőrinc és zárásként az élvonalban szereplő Paksi FC ellen is játszik a PMFC. A 2022-es összesített eredmények alapján a PVSK dzsúdósa Kenderesi Péter az ifjúsági világranglista élére került, majd a Judo Info országos szavazásán az év dzsúdósának választották. Az idei esztendőben már junior versenyző célja, hogy egy korosztállyal feljebb is olyan sikereket érjen el, mint ifiként. A fiatal sportoló még januárban felnőtt olimpiai edzőtáborban vesz részt, majd februárban az Európa kupán mutatkozik be a nemzetközi mezőn. Beérett a munka gyümölcse, rendkívül sikeres évet zárt Kenderesi Péter. A PVSK dzsúdósa világbajnok lett Szarajevóban, Európa-bajnoki ezüstérmes Porecsben és a besztercebányai ifjúsági olimpián is részt vehetett. Ezeken kívül 2 magyar bajnoki címet és egy junior magyar bajnoki bronzérmet is bezsebelt. Kenderesi Péter az évet a világranglista első helyén zárta az ifjúsági korosztályban. Igazából így a nagyobb versenyek, ugye a világbajnokság, az Európa-bajnokság volt, amin úgy jól tudtam szerepelni. Emellett Európa kupák voltak, amikkel tudtam magam kvalifikálni. Ott volt egy első helyem, egy második, 2, 5. és 1. hogyha jól tudom. És ugye ezekkel sikerült kijutnom a világversenyekre, ahol még jobbat tudtam alakítani. Nem volt benne a fejemben, mert úgy voltam vele, hogy inkább ugye az eredmény számít, nem az, hogy a listában hol fogok állni. Nyilván örülök neki, szóval nem úgy gondolom, hogy hát jó van, és akkor mi van. Persze örülök neki, de nem ez a végső cél, hanem még a továbbiakban ugye nagyobb korosztályokban is ugyanezt elérni. Most újra kezdődik majd a suli is, meg az edzőtáborok is, így fokozódnak, így alapból kevés ideig leszek itthon valószínűleg. De ez mind segíti a felkészülésemet, úgyhogy vállalom. Kersics Dávid nagyon elégedett tanítványa teljesítményével. Mint mondja, közös útra léptek Péterrel, melyből mindketten sokat tanulnak, és amely során együtt fejlődnek. Azt hiszem, hogy nincsen okunk sajnálkozásra ez az év után.
a számításaink bejöttek a Péterrel kapcsolatba, mind az Európa-bajnokságon ugye én azt vártam, hogy döntőbe jusson, ez meg is lett, illetve hát a világbajnokságon előzetesen egy érmet mertem csak jósolni, vagy hát elvárni, de ugye mivel világbajnok lett a Péter, ezért azt hiszem, hogy ennél jobbat nem lehetett volna kívánni, illetve így készültünk fel, hogy ez legyen az eredménye, és be is jött, úgyhogy nagyon boldogok vagyunk, illetve így, hogy ugye most az év végén lezárták a világranglistát, és a Péter lett a világranglista vezető, ez egy plusz olyan pont, aminek nagyon örül az egész szakosztály és az egyesület. Mindenképpen kihívás jelent, és ez egy olyan út szerintem, amire ketten ráléptünk, amiben én is vele együtt fejlődök, ahogy ő ugye a judóban fejlődik, én próbálom az edzői munkámat, illetve az ehhez kapcsolatos tevékenységeimet is úgy alakítani, hogy lépést tudjak vele tartani, illetve ő velem, és azt gondolom, hogy mindenképpen nagyon jól tudunk egymás mellett haladni. Sokat kell még fejlődnünk azért, mert most új korosztályba lépett a Péter. Erősebbek, idősebbek, nagyobbak, szóval azért még nekünk is van hova fejlődni. Péternek mindenképpen az, hogy nagyon jó a koncentráció képessége, a taktikában teljes mértékben mindent véghez visz, amit megbeszélünk a mérkőzés előtt, illetve ami utasításokat kap a mérkőzés közben, nagyon-nagyon könnyen tud hozzá alkalmazkodni, így tényleg akármilyen erős vagy jól képzett ellenfél ellen egy pillanat alatt tudunk váltani akár taktikát, küzdőmódot, és ezáltal nagyon könnyedén le tudjuk győzni még azokat az ellenfeleket is, akik nagyon-nagyon kellemetlenek, és egy másfajta küzdőmóddal nagyon könnyen föléjük tudunk elérkedni. A Kersics Antal vezette judó szakosztály szellemiségének fontos eleme a tehetség, a szorgalom és az alázat. A judóteremben kiemelt helyet kap az a fotó, ami Kenderesi Péter világbajnoki győzelme után készült, ezzel is motiválva a fiatalokat. Ugye elkezdtünk egy felkészülési programot az év elején, amelyben először az Európa Kupa programokat céloztuk meg. Petinél idén is be fogjuk tartani, meg tavaly is betartottuk a lépésről lépésre a képzelésünket, hogy először itthon kell bebizonyítani a felkészülő versenyeken, illetve az edzőtábori munkájában. Hál' Istennek a Péterben van egy munka elfogadási alázat. Tehát ez egy ilyen érdekes megfogalmazás a részemről, de elfogadja azokat az instrukciókat, amit az edző ad. Nem szokta megkérdőjelezni sem a szakosztályi edzőkét, sem pedig a válogatott keret edzőjét. Ezért szeretik foglalkoztatni, szeretik azokat a dolgokat, amikor jelen van. Ez egy kicsit egy olyan jellegű kihívás is nekünk, hogy mindenhol meg kell jelennie. Tehát utazás, kiveszik az edzés időből, akarják, hogy ott legyen a történetben. Ezek mind pozitív irányban próbáljuk kezelni. Nyilván nagyobb feladatot ad az edzőknek. Most a felkészülési időszaka, ugye az úgy történt, hogy meghívást kapott Japánba a Magyar Judo Szövetséggel, utazott ki, és közel 3 hetet töltött, két hetet töltöttek kint Japánba. Ez egy nagyon-nagyon pozitív megerősítés volt mind a lelkének, mind a testének, mind azoknak a munkáknak az elfogadásába, amik külső munkák, tehát nem a szakosztályos, ahol ugye már jobban ismerjük egymást, hanem egy idézőjelben idegebb környezetben és hidegebb környezetben el tudta végezni azokat a munkákat. Most elkezdtük ugye a felkészülésnek az alapozási történetet, amely beleszól mondjuk ez a másik alapozó edzőtábor, ahol a Dáviddal együtt fognak kimenni, és az itthoni munkát próbáljuk úgy folytatni, hogy egymásra épüljenek a dolgok. Kicsit nehezíti a dolgot, de azt hiszem, hogy a kihívások tesznek minket erőssé, meg az, hogy többet nevetünk, mint bosszankodunk. A Judo Info szerkesztősége 17. alkalommal hirdette meg az év judósa szavazást. Az országos voksolás eredményeként az ifjúsági világbajnokot, Kenderesi Pétert választották 2022 legjobb judósának Magyarországon. A PVSK sportolója már elutazott a felnőtt olimpiai edzőtáborba. A téli felkészülési időszak első hetét egymás elleni edzőmérkőzéssel zárta a másodosztályú Szent Lőrinc és a Liga Újonca, a HR-rend Kozár Michelin labdarúgó csapata. A találkozón nagyjából egyforma terhelést kaptak a játékosok, mindkét csapat sokat cserélt, több játékrendszert kipróbálva. A felkészülési mérkőzés 2-2-es döntetlennel zárult.
Az MB2-es Szentlőrinc, a másodosztály újonca, a HR-rend Kozár Michelin labdarúgó csapatát fogadta első téli felkészülési mérkőzésén. Szekeres Zoltán, a vendégek vezetőedzője, az új igazolások közül Várkonyinak, Darunak és Kunnak a kezdőben adott lehetőséget, Gránic pedig a második félidőben csereként állt be. A Szentlőrinc felnőtt csapatának keretében egyelőre nincsenek nagy változások az őszihez képest. Az első félidő első fele egyértelmű a Kozár Michelinieké volt. A házigazdák szervezetten védekeztek, próbáltak kontrázni. Majd a játékrész második felében feljebb tolták védekezésüket a szentlőrinciek, és gólszerzési lehetőségeik is adódtak. Aztán Vogyicska kiharcolt egy büntetőt a Kozár Michelinnek, de Tölgyesi kihagyta a 11-est. A második félidőre mindkét csapat sokat cserélt, és a 70. percig úgy tűnt, hogy gól nélkül ér véget a találkozó. Aztán előbb a házigazdák, majd a Kozár Michelinek is betaláltak. Nem sokkal később a Szentlőrinc büntetőből szerzett egy gólt, majd szabadrúgásból újra egyenlített a Kozár Michelin. Az edzőmérkőzés így 2-2-es döntetlen eredménnyel zárult. Vegyes az érzése, megmondom őszintén. Azt gondolom, hogy a támadójátékunk, illetve az átmeneteink nem voltak rosszak, viszont a labda birtokában kicsit kapkodó volt a játékunk. Védekezésben láttam jó dolgot, és láttam kevésbé jókat. Azt gondolom, hogy az időpontnak megfelelő, tehát ahol tartunk most per pillanat, egy hetet edzünk. Ez egy rendkívül jó szolgálta a felkészülésünket, úgyhogy összességében egy hasznos napon vagyunk túl. Egy edzőmérkőzést láttam minden tekintetben. Nyilván sok mindent gyakoroltunk és próbáltunk. Én azt gondolom, hogy az időszaknak megfelelő mérkőzést láttunk a mi oldalunkról is, meg az ellenfél részéről is. Az volt a terv, hogy fél időzünk, illetve a terhelés szempontjából is nagyjából egyforma terhelés kapjanak a játékosok. Két játékrendszert is próbáltunk, amiket majd csiszolni kell, meg finomítani a jövőben. Nyilván ennek idő kell, ugye egy hete vagyunk együtt és dolgozunk együtt, van, aki egy kicsit hamarabb elkapja a fonalat, van, akinek kicsit több idő kell, de azt gondolom, hogy nem lesz velük probléma. A január végi bajnoki rajtig a tervek szerint még két szombati edzőmeccs vár a szentlőrinci fiúkra, mindegyik 13 órai kezdéssel hazai pályán. 14-én a PMFC, 21-én pedig a horvát Bielo Brudo lesz az ellenfél. A HR-rend Kozár Michelin pedig még három felkészülési mérkőzést játszik. Először a Soroksár, aztán a Dunaujváros, majd a Paks ellen. Mindegyik idegenben. A téli pihenő után a PMFC utánpótlás csapatai is megkezdték a felkészülést a tavaszi szezonra. A fiatalok a szünetben futó és erősítő feladatokat kaptak, amiket mindenki becsületesen el is végzett. A korosztályos bajnokságok február végén folytatódnak, míg a bozsik tornák időpontjait később írják majd ki. Január 21-én szombaton az U8-as fiú korosztálynak rendez nívós hazai tornát a PMFC, mások mellett a Ferencváros és a Fehérvár részvételével a műfüves csarnokban. Csak nem 250 focista kezdte meg újra a közös munkát a PMFC-nél január 9-én. A jól felépített képzési rendszer mellett infrastruktúrális fejlesztések is segítik az edzők munkáját. Tavaly novemberben adták át az idősebb Dárdai Pál labdarúgó utánpótlás edzőközpontot. A több mint 2000 négyzetméteres, két nagyméretű füves és egy műfüves edzőpályával, valamint egy fedett műfüves csarnokkal és számos kiszolgáló egységgel rendelkező sport centrum megfelelő körülményeket biztosít a labdarúgóknak. Először is boldog új évet szeretnék kívánni. Igazából már a múlt héten elkezdődött a munka, akkor még csak a legkisebbek vettek részt az edzéseken, de az edzők azok már különböző értekezeteken vettek részt. A mai naptól viszont egészen az óvodás korúaktól az U19-ig bezárólag mind a fiú, mind a lány szakosztály megkezdte a munkát. Hát, hogy a felnőtt csapatnál is ez egy picit nehezebb időszak, mint a bajnoki ritmusban, azoknál a csapatoknál, akik már bajnokságban szerepelnek, tehát a nagypályán lévő csapatainál, a kicsiknek azért semmi különbség nincsen. Annyi, hogy nem tudom, ki mennyi beiglit evett meg, az mondjuk az utánpótláskorú játékosoknál annyira nem mérvadó, de ez egy nehezebb időszak minden szempontból, már csak az időjárási körülmények miatt is, de azt gondolom, hogy mind azért van, hogy az ő fejlődésüket szolgálja ez az időszak is. A fiatalok a téli szünetben futó és erősítő feladatokat kaptak, melyeket mindenki becsületesen el is végzett. Pihenőidőnk volt, 27-én kaptuk meg az első házi feladatot, ahol heti három futással és kettő
heti kettő erősítéssel kellett nyújtanunk. Én előtte is és utána is fociztam, ezeket szerintem mindenki betartotta, és szerintem készen állunk a folytatásra. Az U14-es korosztályt képviseljük, vagy képviselem, és szeretnék minél előkelőbb helyen végezni a bajnokságon, és a tabellán akár évvégén első helyen lenni. És egyébként sajnálom, hogy a legjobb edző elment a klubtól, Deli Balázs, akit bátyámként kezeltem, szóval ezt igazán sajnálom. Futást kaptunk, 3x30 percet kellett futni, és 2x kellett erősíteni. Igazából én mindent megcsináltam, és azon kívül is még fociztam. Ez egy laza hét lesz, egész héten meccsezni fogunk, és utána kezdjük a felkészülést. Nekem minél jobban teljesíteni a bajnokságba, sok gólt rúgni, jól játszani, és szerintem a csapatnak az, hogy feljussunk a kiemelt akadémiába. A PMFC női labdarúgó szakosztálya a 2022-es évben került az ország 8 államilag elismert státusszal rendelkező Leány Sportakadémiája közé. A PMFC tavaly évvégén második alkalommal rendezett nemzetközi leány labdarúgó tornát az U15-ös korosztály részére. Lányokok már elkezdtek, ma múlt héten, már január 2-án már elkezdtünk, ugye nagyon zártuk a decemberi hónap, én úgy gondolom, ugye volt egy saját rendezésű torna, van nagyon szerepelt az U15, illetve utána a U17 kiment Románia egy nagyon erős rendközi felnőtt Terentóval meg is nyertünk, úgyhogy két hét volt a pihenés, és már január 2-án hétfőn már elkezdtünk az edzés, a múlt héten voltak futások. A bajnokságok február 19-ig már elkezdett, addig viszont nagyon kemény edzések vannak, illetve ami nagyon boldog vagyok, hogy nagyon sok edző meccs játszunk, olyan szerb, szlovák és horvát csapatok, ahová tudjunk fejlődni, illetve nagyon fontos, hogy február március már nagyon remélem, hogy nagyon sok meghívás jönnek az U11, U15 és U17 magyar válogatott játékosnak, úgyhogy erre is készülünk. Mindig jobb, mint az előző, de azért, mert itt a felnőtt csapat is projektünknek mi jár, úgy gondolom, hogy ez eddig ez lesz a legjobb évünk. A korosztályos bajnokságok február végén folytatódnak, míg a Bozsik tornák időpontjait később írják majd ki. Január 21-én szombaton az U8-as fiú korosztálynak rendez nívós hazai tornát a PMFC, mások mellett a Ferencváros és a Fehérvár részvételével a műfüves csarnokban. Több mint két évtizede emlékeznek minden esztendőben Bonyhádon egy teremlabdarúgó tornával Losonci Istvánra, az egykori sikeredzőre. Bár a teremfoci veszített népszerűségéből mégis sokan visszajárnak elhódítani a kupát. A résztvevők jelentős számban igazolt labdarúgók, így a torna segíti a téli felkészülést is. Losonci István a bonyhádi labdarúgás kiemelkedő alakja. A kispadról irányítva többször vezette sikerre aktuális csapatát. Úgy emlékeznek rá, hogy tűzbe ment játékosaiért, igaz, nagyon keményen is követelt tőlük. Róla nevezték el a 24 esztendeje zajló kispályás bajnokságot. Fiatal játékosként szerepeltem az első pár alkalommal, és még a régi csarnokban, a régi kis csarnokban hatalmas mérkőzéseket játszottunk, és nagyon jó hangulat volt állandóan. A nézők mindig is kíváncsiak voltak itt Bonyhádon a jó focira, és gyakorlatilag mindig zsúfolásig megtelt a csarnok. Annyi most a változásos, hogy az új csarnokban nem látszódik annyira a tömeg, mert a kicsiben jobban összezsúfolva ültünk, és valamennyivel azért jobb is volt a hangulat. Most már sokkal nehezebb a mai világban, sokkal nehezebb teremtornákat rendezni. Annak idején közel 20 csapat mérkőzött meg a győzelemért, ezzel szemben idén 8 alakulat küzdött a sikerért. Gyakorlatilag ide bárki nevezhet, nyilván megkülönböztetjük a profi, illetve a hobbi szinten sportolókat, de ez az a torna, ahol gyakorlatilag a profi szinten próbáljuk megszervezni, és profi körülményeket teremtünk a játékosoknak. A 20-40-es játéktéren gyakorlatilag a 4+1-ben játszanak a csapatok, amatőr rendszerben 5+1-ben játszanak, de itt annyira gyors a játék, hogy a 4+1 elbírja, illetve a játékosoknak a fizikális, illetve a technikai tudásuk is arra predesztinál minket, hogy inkább a 4+1-et erőltessük. A bajnokságban résztvevő játékosok jelentős része nagypályán is játszik, így a teremtorna szolgálja az ő felkészülésüket is. A szervezők abban bíznak, több olyan csapat is előkerül a következő években, akik eddig még nem jártak a bonyhádi csarnokban, mert az új ismeretlen csapatok mindig felpesdítik a vetélkedést. A 24. Losonci István emléktornát idén a Beverném csapata nyerte, miután 1-0-ra legyőzte az Alakul gárdáját.
Önök Pálya című sportmagazinunkat látták. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!